Itt a Morning Show a Klassz FM-en. 8 óra volt 44 perc, a gyerekek, ha látnátok, hogy a Feri ezen mit melózunk, mit van azért. Tehát egy mondat, ez egy negyed óra, amíg ezt összerakom. És ráadásul nem is hallgatta. Nem, gyerekek, ha Jani dedikál, akkor ő egy földön kívüli állapotba kerül, tehát aláír, smiley jelet rajzol, Michelangelo képet fest minden egyes aláíró kártyára, tehát a Jani dedikálása egy remekül, ellentétben az enyém. Hát a tiéd az egy vonal, de így néha valahol megbicsakuljuk. De mindig azt szoktam mondani, hogy Balázs aláírásai viszont egyediek. így van, nincs két egyformák, nem így. Nincs két egyformák. Hallottad, hogy mit kiabáltak? Igen. Ugye, főleg ez a férfi mondta, cuki vagy, Jani. Na, nézzük gyorsan egy-két közlekedési hírt, hogy mi a helyzet. A Soros úton kifelé a Bubacsi hír után érdemes mosolyogni az 50-es tábla miatt. Éberég fotóznak. Trorter küldte nekünk. Köszönjük szépen. Lassú haladás a Budai alsó rakparton, mindenki vigyázzon és menjen egy kicsit lassabban, gyorsan egyébként nem is tud. Ezt Ádám küldte nekünk. M7-esen a 132-es kilométernél mindkét irányban fotóznak, úgyhogy ott is vigyázzatok és tartsátok a sebességet. Anikó üzente, ezt köszönjük szépen. Kacsó-Pongrác felüljáró budapesti baleset, motoros gázolás és sávsűkület, ezt András küldte nekünk, valamint a Soroksári kifelé a Bubacsi híd után érdemes mosolyogni, mert 50-es tábla van egyébként. És Sopronban a Deák téren kiválóan halad a forgalom. Egyébként nálatok van olyan, hogy forgalmi dugó? Egy ilyen ekkora püspát van? Melyik az, ami cikikkel? Reggel fél 8. Melyik hely? Mindegyik. Csengeri, a Halász utca, mindegy. Tudjátok, Halász Csengeri. A Csengeri halászat, én mindig elkerülök, és az szabad. Én inkább nem. Igen. Na, csak egy gyors közelmi kutatás. Ki honnan jött, ki mit csinál, ki hányra megy, szólaltassuk meg. Sopron. Sopron, nagyon jó. Igen. Szabadnapos vagyok. Király. Mit dolgozol egyébként? Észlelő vagyok hidrometeorológiai állomáson. Mit észlelsz pontosan? Időjárás meg a vízhőmérséklet. Na, Kiteszed a kezed, esik, az az észlelő? Nem szabad szemmel meg hőmérőkkel, meg különféle ilyen edények. na, tök őszintén, körülbelül hány napra előre tudjátok valójában, hogy milyen idő lesz? Nekem mindig azt mondja, hogy egy-másfél héttel előtte mi már tudjuk, fogalmatok nincs, nem? Őszintén, mi az, amit magabiztosan meg lehet satszolni? És az a legjobb, hogy mi nem is az időjárás mondjuk, mi csak küldjük az adatokat a vízügynek. Jó, de például az reális, hogy valaki azt mondja most, hogy pénteken Budapesten rossz idő lesz. 4 nap múlva vagyunk pénteken, addig ez megváltozhat, vagy az már azért egy tendencia, meg lehet mondani, péntekre valóban ideérhet egy hidegfront? Vagy ez egy ilyen erős blöff, aztán ez általában vagy beválik, vagy nem? Erős sac szerint. Erős sac inkább? És van olyan, hogy te magad megszivatod a Weiss Andrást, hogy azt írod, hogy Jásik Andrés! Nem. És a szabad szemmel észlelsz? Tényleg? Mondjuk felhőzetet, hogy mondjuk hányas a felhőzet borítottság, hány 8-ad. És csak ott van 2 hátul, az a Cumulus. Igen, az már annak számít. Szabadnapos. Jó, bocs, nem melóztam el. Lehet. Erre mit mondasz? 1-es. Maximum 2-es. Picit olyan ez, mint a madárszámlálás, nem? Van egy ilyen titokzatossági faktor ebben a munkában. A legnagyobb aliviszak, fölnézek 3-as, tudod? Hát most nagyon mellé nem lőhetek, illetve bármit mondok, úgyse tudja Igen, senki. a büfévállósóra. 2-es. Igen. Na, szólaltassuk meg ott a mély hangú hölgy, kezdj csokkolom itt jobbra, neked jobbra, mögötted már egyszer megszólalt, kezdj csokkolom, honnan tetszett jönni? Sopronból. És mit tetszik csinálni? Szabad nap van ma, vagy Nem, baronő vagyok. És akkor ez csak egy ilyen kis kiruccanás ide az üvegstúdió elém? Igen. Ott a Lógunk. egy kis lógás. Mögötted ott napszemekben mögötted szintén varrónő? Mindennél bólogattál. Sopron, a varrónő szabadnak. Melyik, igaz? Én csak félig soproni vagyok, 5 éve élek itt. Mi Hajdú-Böszörményből költöztünk ide. A Gergő írt SMS, még múlt héten. Jó, Minden köszönjük. Gergő nevű hallgató SMS-ére emlékszem. Naponta több ezer jön, de csókoltatjuk Gergőt, emlékszem Gergő SMS-ére. Én is varrónő vagyok, Regina. Igen, együtt dolgoztok? 2 külön üzletben vagyunk, konkurensei egymásnak, de iszonyat jó barátnők. Hát ez egy gyönyörű. Kivarja szedben a búzt, vagy mi a? Nem versengünk, hanem egymásnak, ha nekem csak a munkám, akkor küldöm ő hozzá, hogy ő is el tudja. Átküldöd a konkurenciának a melót? Igen, Hát gyerekek, ez nagyon fejek vagy. oda-vissza, mert ő is átküldi nekem. Igaz, hogy kárt teszel az anyagban, de átküldöd. Ugye? Tehát finoman azért egy picit meg. Roncsolod az anyagot, de átküldöd a De amit én konkurenciát. elrontok, azt ő helyre hozza. Na jól van, de szép ez a Fiatal ember, kollaboratás. te honnan jöttél? Sopron. Megőrülsz. Olyan fura ez a Sopron, hogy itt mindenki soproni. Én nem, én határon túli magyar vagyok. Mennyire határon? Kb.
7 kilométer. Elsőbb nagyot álmodni, érted, elindultunk. Kicsit már akcentussal is beszéled. Já, és mióta jössz ott? 4,5 éve. Már kezdett felejtörni a magyar? Nem. Mit csinálsz itt? Pizzaszakács vagyok. Tessék, itt mindenki szakács és Sopronban. Az egyébként a vendéglátó jól néz ki, ugye? Igen. Sopronban rendel valaki pizzát, az én nyelsz egyet. Nem szoktak Sopronból. Csak a helyiek. Igen. És jó ki? Igen. Nem hiányzik Magyarország, Sopron. Igen, a 7 kilométer egyébként tényleg nagyon durva. Annyira nem. Igen, egyszer majd szedem a sátorfámat és visszaköltözünk Magyarországra. A nagy levegőt veszek, vagy tudatos döntés volt, hogy eltévedtél? Tudatos. Na és még itt van valaki. Én Moson-Magyaróváron. Moson-Magyaróvár, az ide 70-80? 60. Ez attól függ, mert én körbe szoktam menni, ugye Sopron, Moson-Magyaróvár. És te mit csinálsz? Én ápolónő vagyok. Az egy szép. Az egy szép. Nagy dolgok történnek most az életetekben hamarosan. Ha már ápolónő, lehet, hogy te meg tudod magyarázni. Minap láttam egyébként az interneten, valaki elküldte nekem, gyerekek, döbbenettel álltam a dolog előtt, de hát lehet, hogy aztán van valamiféle értelme. Mondom, miről szólt a hirdetés. Békés Csabán indul ez a tanfolyam. OKE-s tanfolyam indul Békés Csabán, boncmesteri. Nagyon jó! OKE-s boncmesteri tanfolyam, tervezett időpont 2015. július 4-e. Ehhez nem tudok hozzászólni, ugyanis én az egészségügy legszebb oldalán dolgozom, az újszülött osztályon. Átaszülhet. Én ezt nem is tudom. Meg a nagy különbség az ugye az, hogy a te pácienseid még élnek. Egyébként ez tényleg hogy vagy OKE-s tanfolyam boncmesteri. Tehát ha elmegyünk és mondjuk te eldöntöd, hogy boncmesteri tanfolyamot akarsz tenni, olyan nagyot hibázni már nem tudsz. Nem. Tehát igazából nagyon mellé nyúlni már nem lehet. OKE, és nem hittem a szememnek. OKE-s boncmesteri tanfolyam. Te szép Y-t vágtál a mellett. És hogy van a hirdetés? Július 4-től 7-ig? Neki ez július 4-én indul a tanfolyam, e-mail cím OKE-s. Hát azt hinné az ember, hogy erre azért valami komolyabb képzés kell, mint egy OKE-s tanfolyam, nem? Hát ő nem csak azt csinálja azért, hogy boncol, ugye ott kell szövetmintát be kell küldeni, tehát az egy bonyolult dolog, ott az orvosi diploma kell hozzá. Hát ezt egy OKE-s dologgal azért így tovább tudod vinni. Nem, hogyha mondjuk egy 4 hetes tanfolyam vele, mindig csak hétvégénként, mindig 2 nap, akkor én akkor csodálkozom, az OKE az önmagában az már jó. Hát ez egy 1-2 éves képes, ez egy komoly képesítés. Na csak azt hinnéd, hogy azért nem, hogy lehet, hogy kell egy orvosi azért a 5 éves, akkor utána mondjuk 8 év után tovább mehet. Lehet, hogy átképzés, fogorvosból boncmester. Egyébként a OKE-s képzés alatt megcsinál. A kettő sokszor hasonló, igen. Na jól van, játszunk egy kicsit, jó, itt vannak már a játékosaink, és élőben játszunk ezt is, senki ne jelentkezzen, mert a hármasugrást játszunk el is. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Hello, lányok! Tartasz eléjük egy mikrofon? Jövök, itt vagyok! Hello! Kit hogy hívnak? Alice, Reni. Alice és Reni. Hello, honnan lányok? Sopron? Igen, Gyoma Endrő. Békés megyei vagy. Nyertél. Jó messziről jöttél, hogy itt laksz, itt dolgozol? Igen, hát már 7 éve itt lakunk Sopronba. És mit csináltok? Hát anyáik kint dolgoznak, én meg még tanulok, most végzek sulival. Hol kint, mit csinálnak? Szórólapoznak, újságoznak. Igen, cégben. Azért, és a Sopronban tényleg mindenki fogorvos? Annyira megy itt a dolog, hogy mindenki ágazol? Ne, hallottam, hogy itt Vegyék fel a kezüket a fogorvosok! Itt mindenki fogorvos, az osztrákok ide jönnek, mi megyünk oda hozzájuk dolgozni, ők meg ide jönnek fogat csináltatni, mert hogy kiváló a szakembergárda, egyébként olcsóbb is, mint az osztrák fogorvos, és hogy baromi nagy biznisz itt fogorvosnak lenni. Hát nyilván erről lányok kevesebbet tudtok. Nézd, mind a kettőjük fogazata hibátlan, így első ránézésre, úgyhogy még ez is lehet. Mivel foglalkoztok, mit csináltok egyébként? Fogászati asszisztens. Annyira tudok így ráérezni, és semmi nincs ideírva 2 néven kívül. De nem így vagy ide jönnek az osztrákok, hogy ez óriási biznisz, ugye? Persze, olcsóbb nekik szerintem. De miért nem emeltek az áron akkor egy kicsit? Nem tudom. Mert akkor nem élnének, érted? Ez az, ugye? Mekkora vagy, hogy ezt kitaláltad? Mondod, de egyébként tényleg így van, hogy baromi sok a fogorvos itt Sopronban, mert én is hallottam. Jó van, lányok, szokott menni a 3-as ugrás? Nem, én csak azért jelentkeztem, mert az Aliz akart. Akkor te beszélsz szívem. Nem. Kinek van szülinapja? Szülinapjának. Szülinapod van neked is? Isten éltesen sokáig. Ünnepelnek itt még 1-2 születésnapot, csak Feri az ő korában már jobban fél a dugástól, mint a veréstől. Ugye, ahogy szokták mondani? Menekülünk, hát hova? Mennyi vagy, Feri? 21? De édes vagy.
Hol van az? Hogy kell hazudni. Ha akar egy ajándékcsomagot, az ember mindent megtesz érte, mi? Megyén belül ott nálatok mekkora az összetartás, igen. Nem árulod el mennyi, vagy ne kérdeznek ilyen szemtelen dolgokat? 20, nagyon helyes. Ez a nőtől nem illik megkérdezni, én mire lehetnék kíváncsi, nem? Hát most ez tőlük megér, tőlük nem ér, hát ez egy olyan hülyeség. Hát ettől nem bántom meg, hogy megkérdezem, hogy kíváncsi vagyok, érdekel a személyisége, letagadja, nem tagadja, ez miért sértés egy nőnek? Hát nem hülye dolgok ezek. Hogy mit illik, mit nem illik, mikor érdekelt ez tényleg. Egy fiatal csaj mellett állok, hogy ne kérdezzed meg az etiket szerintük, ünnep boldog színapos hányadik. Hát ezt simán meg lehet kérdezni, nem? Szerintem is. Nyilván egy idősebb nőtől nem nagyon. Jó, milyenek a kérdések, Jani? Szerintem egy picit nehezebbek, mint amilyenek szoktak lenni általában. Viszont légy szíves, takard el a válaszokat, mert a lányok már nagyon stirölik ott a papírt, amire oda vannak írva. Jó, ki milyen sulit végzett csajok? Gimi, főiskola, fősuli, általános, hol álltatok meg? Szakmunkás. És te? Középiskola. Középiskola. Ó, hát ránéztem a kérdésekre, ez menni fog. Mehetünk? Hogy igen, próbáljuk meg? Igen. Jó. Na figyelj! Ez egy bulvár hír, amivel indulunk, de a napokban nagyon sokat lehetett róla olvasni, úgyhogy menni fog. Járatok ilyen bulvárlapokat, anyátok olvasztóri magazin? Fogorvosi rendelőben van, fogadjunk. Igen. Mondd meg nekem, hogy egy fogorvosi rendelőben egyébként miért 3 évvel ezelőtti újság van mindig? Tehát, hogy ott valaki egyszer, én nem tudtam elvenni olyan rendelő, valaki egyszer megvette, és ott hagytátok, soha nem frissítitek, vagy? Nem, igen. Igen? Ilyen 2008-as OK magazinokban lehet beleolvasni. Nem vetted még észre, hogy Megjelent Kozsó első lemez. összeállt a Shy Guys, igen, 1997-ben. Na, lányok, Nálatok Depressze, meg ilyen van, nem? Persze. itt szól az első kérdés. Mi az első keresztneve Vilmos brit királyi herceg második gyermekének? Segítek, most született. Ő meg tudja? Ne segítsetek, hadd szenvedj. Ja? Semmi? Sándor! Nagyon jó. Nagyon jó. Következő történt, körülbelül az üvegstúdió előtt áll 100 ember, és mindenki elkezdte mondani, hogy Charlotte. Mire ideért a hangszigetelésnek köszönhetően Sándor. Hogy lesz a szép Charlotte-ból Sándor? Tipikus magyar játék. Kiabálja többek Sándor. Sándor, ennyi jött el hozzánk, igen. Lányok, fantasztikus játékon, nem Sándor. Nem Sándor. Charlotte-nak hívják. Nektek csak Sanyi, nekik Charlotte egyébként, jó? Tehát lehet ezt a dolgot így mondani, a kutyafáját, rövid játék volt, annál tartalmasabb. Meghagyjuk. Én már nagyon régóta nem Békés megyei, csak mondom. Nagyon szeretem, 100 ember egyszerre mondta Charlotte. És megérkezett Sanyi. Lányok, köszönjük a játékot. Mi is köszönjük. Puszilunk benneteket, szevasztok. Erre nem, gyerekek, Sándorra nem. Tehát mi jó szívek vagyunk, kedvesek, de Sándorra nem. Lányok, ügyesek voltatok, puszi. Ez volt a 3-as ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Ezt nagyon szeretem. Sándor! 100-an mondták egyszerre, hogy Charlotte. Alice kinézett és azt mondta, Sándor. Jó volt. Na, drága hallgatók, jövünk vissza egy jó kis játékkal. Azt nem mondjuk, hogy mindenki rohamozza meg a hosteszlányokat, mert több százan vagyunk itt a Deák téren, és összesen 2-en játszhatják. Olyan párok jelentkezzenek, akik vagy most alakultak és friss párok, vagy együtt jöttek, vagy barátnők, Most jöttek össze. Vagy most jöttek össze, vagy egyszerűen csak megfogtátok egymás kezét, és azt mondtátok, oké, menjünk, próbáljunk meg játszani. Nem könnyű a játék, és annál hálátlanabb idézőjelesen. Valaki, hát itt mondjak róla, hogy ne előjük el, Semmit. Nagyon értékes az ajándék, ennyi, motiválj, húzd be őket a csávába, és vagy a csőbe, vagy valahova, és aztán majd megtudjátok, hogy mit kell csinálni. Igen, hát nem egyszerű, és valaki nem fog jól járni, idézőjelesen. De közben egyébként elsősorban azok játszanak, akik terveznek lakásfelújítást, házfelújítást. Óvodában dolgoznak, óvodnőként is szeretnék a csoportot kifesteni, mert hogy ipari mennyiségű 50 liternyi festéket lehet nyerni. 50 liternyi festéket lehet megnyerni, és ezzel konkrétan egy házat, egy lakást ki lehet festeni. Jól mondom? Ezzel egy szép lakást simán kifestesz. Úgyhogy elsősorban azok jelentkeznek, akik örülnének ennek a nyereménynek, jó, de a játék nem könnyű. Ennyit elárulok. De megéri mindenképpen játszani, mert ugyanis 1000 négyzetméternyi falfelületet lehet ezzel az 50 liternyi prémium minőségű festékkel kifesteni.
Így van. Na, jövünk a játékkal. Ákos, hírei után. Morning Show, Sebestyén Balázsral, Rákóczi Ferivel és Modon Janival, itt a Klassz FM-en. Hamarosan folytatódik.